Ezelőtt 2,5 évvel kezdődött ez a projekt, akkor az elméleti rész után következett a gyakorlati megvalósítás. Létrehoztunk egy úgynevezett bioreaktort, egy fermentornak nevezett készüléket, amellyel a biológiát szaporítani tudjuk. A szaporítás után ezt a csatornahálózatba telepítettük, és így vizsgáltuk, hogy a biológia milyen tisztítást végez a szennyvíztisztító telepig. Az évek során beigazolódott, hogy probléma van a tisztítótelepre beérkező lökésszerű terhelés fogadásával. Ennek megoldására a szennyvíz átemelők irányításrendszerét alakították át úgy, hogy minél hosszabb ideig ki tudják használni a rendszer tároló kapacitását. Bizonyos korlátaink vannak, mert a szennyvíz átemelőknek a tározó kapacitása viszonylag kicsi, ez miatt nem tudtuk olyan mértékben csökkenteni a terhelést, mint amint ezt elképzeltük, de így is nagyfokú megtakarítást tudunk majd elérni. Az volt az elképzelés, hogy a csatornahálózatban valamilyen biológiai, egy baktériumokból álló kultúrából beadagolásával lehet javítani a szennyvíztisztításnak a hatásfokát, csökkenteni az iszap mennyiséget. Tehát ez volt az elképzelés, ehhez társítottunk egy projekt ütemezést, egy projekt költségvetést, és az innovációs alapnál pályáztunk erre. A DAKÖV Kft. Erre támogatást nyert, azóta az innovációs alap Nemzeti Kutatási Fejlesztési és Innovációs Alapnak hívják, átkerült egy új szervezethez, és egy 2,5 éves projektet tett lehetővé ez a finanszírozás. Menet közben sokat alakult a projekt műszaki tartalma, buktatókkal találkoztunk, erről talán inkább Anita tud majd beszélni, és most a projekt végén eljutottunk odáig, hogy egy viszonylag sokrétű fejlesztési eredményt tud a DAKÖV felmutatni, aminek az egyik része itt látható mögöttünk, egy kísérleti reaktor, vagy bioreaktornak neveztük el, aminek számos egyéb célját is közben felfedeztük, vagy lehetőségét felfedeztük. Az Obó Aréna konferenciatermében került sor a projekt záró eseményére, vagyis a 2 éves beruházás eredményeinek és adatainak ismertetésére. Adott a dabasi szennyvíztisztító telep, ami sok hazai telephez hasonlóan, mind hidraulikailag, mind pedig szennyezőanyagot tekintve túlterhelt. Ez azt jelenti, hogy a méretezéshez képest nagyobb mennyiségű szennyvíz érkezik, nagyobb szennyezőanyagtartalommal. Ennek értelemszerűen annyi az oka, ahogy fejlődik a település, növekszik a csatornázott területek aránya, egyre több szennyvíz kerül be a csatornahálózatba, és ezáltal a szennyvíztisztító telepre. És egy olyan újszerű megoldást keresett a társaság, amivel ez a probléma költséghatékonyan orvosolható. Maga a kutatás 2 párhuzamos, ám de egymással összefüggő tématerületen zajlott. Az első és egyik fontos irányvonal volt a szennyvíztisztító telepre érkező szennyvíz. Ugye a csatornahálózaton keresztül jut el a fogyasztóktól, illetve a kibocsátóktól a szennyvíztisztító telepre. Ez a csatornahálózat gravitációs, illetve nyomott szakaszokból áll, átemelő aknákkal tarkított, tehát csővezetékek aknákkal összekötve, szivattyúk, jobbára szivattyúk juttatják el a gravitáció mellett a szennyvizet a csatornahálózatra. Ahhoz, hogy ezeket a szivattyúkat gazdaságosan lehessen üzemeltetni, egy megfelelő vezérlési program kialakítása a cél, és itt újszerű gráfelméleti alapokon nyugvó vezérlési technológiát alakítottak ki, ami figyelembe veszi a biológiai szempontokat is, nevezetesen a másik irányvonala a kutatásnak az úgynevezett bioaugmentáció kidolgozása volt. Ez egy picit nehezen értelmezhető, nagyon egyszerűsítve annyit jelent, hogy a szennyezőanyagok átalakítását már a csatornahálózaton megkezdjük. Ennek vannak korlátai, és erre utalt Endre, hogy a kifejlesztésre került technológia működőképes, tehát a projekt során sikerült a mögöttünk látható bioreaktor prototípust megalkotni, amely alkalmas azoknak a baktériumoknak a szaporítására és életben tartására, melyek képesek a szerves szennyezőanyagok átalakítására. Ebből a bioreaktorból a felszaporított mikroorganizmus kultúrát a csatornahálózatra adagolhatjuk,
és ha ott megfelelő körülmények alakulnak ki, illetve tudjuk biztosítani ezeket a körülményeket, akkor megkezdődik a szerves anyagok átalakítása, és a csatornahálózatban már egy előkezelt szennyvíz érkezik a szennyvíztisztító telepre, ami nyilván a későbbi folyamatokat segíti. Van tervünk a jövőre nézve, tovább gondolkodunk abba, hogy ezt a kísérlet sorozatot, amit megkezdtünk, ezt tovább folytassuk egy újabb pályázat keretében. Tovább próbáljuk a lökésszerű terhelést csökkenteni, és tovább kísérletezni a biológiának a rendszerbe juttatására és a szennyvíztisztító telep energiafelhasználásának a csökkentésére.